a hátrányos helyzet az hajlamossá teszi a gyerekeket arra, hogy kevésbé figyeljenek, hogy nehezebben figyeljenek. Szerintem azért, mert a családban nem figyelnek rájuk. Igazából nem foglalkoznak vele otthon. Ugyanezt a szociális beállítottságot hozza be a csoportba, mint amit otthon talál, otthon kap. Mert otthon is gondolom beteszik a tévé elé, vagy épp beültetik a gép elé. Hiába mondja, hogy apa, én szomjas vagyok, vagy menj, gyere velem el a parkba játszani, nem fog lemenni, de vannak olyan hátterű csoportok, amikor foglalkoznak velük, és akkor velük akkor tényleg jobban lehet dolgozni. A római jogot nem lehet élménypedagógiai módszerekkel tanítani, de az alapvető szociális készségeket, azokat biztos. És egyébként többen foglalkoznak drámapedagógiával, élménypedagógiával, meg lehet tervezni egy órát, csak hát ehhez mind ugye eszközök, idő, energia szükséges. Volt olyan játék, hogy volt a kígyó fejed, meg a kígyó fark, és mindenkinek fogni kellett így a kötelet, és nem szabadott elengedni, valaki még el is esett. Mi ezzel még csak játszani szerettünk volna, egy kicsit azért megkérdeztük, megkapargattuk őket, hogy akkor hogy érezték magukat a játék során, de az igazi élménypedagógia az arról szól, hogy játszunk, megbeszéljük, és akkor hogy tudjuk átkonvertálni igazából ezeket az érzéseket, ezeket a tapasztalatokat a saját kis életünkbe. Gyerünk, valaki jöjjön a hátamra!